olyan nosztalgikus játékot hoztam, mármint számomra nosztalgikus, így a csatorna életében nosztalgikus játék, hogy az hihetetlen. Srácok, sziasztok, üdvözlök titeket itt nálam, Slime Rancher. A Slime Ranchernek a második része nem régen kijött, és Gyöngyi mondta, hogy ő ki is próbálta, nem nagyon alkotott róla valami fantasztikus véleményt, ettől függetlenül úgy döntöttem, hogy én, aki anno még az első Slime Rancherrel rengeteget játszott, 2019. november 15-e, 2019, 2019, ó, anyakam, de fáj, de régen volt már, Jesus Christ. Na most kijött ennek a második része, amit itt Steamen meg is vásároltam, úgyhogy rányomunk, hogy play, és nézzük meg, milyen lesz. Most kipróbálom, játszok vele egy kicsit, csinálok róla egy videót, úgy, ahogy szoktam, úgy, ahogy szoktuk, megnézzük első gameplay, aztán kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, hogy egyáltalán legyen erről a videó, legyen erről, legyen ennek folytatása. Kijátsszuk-e a csatornán, vagy csak random magam játszom, Gergő, ez senkit nem érdekel címszóval. Slime Rancher is currently in early access. Szóval ez early access játék, nem a teljes kész játék. Azt mondja, hogy begin! Kezdjük el, ó, save icont, ez egyértelmű. Tovább sem megyek, na jó, azért megnézem, mik vannak. Ezt nagyon szeretem, kék takony. Lehet tutorial mindenféleképpen. Player damage egyszeres, nekem valami egyszerű játékot hozzá. Na, amíg betölt ez egy csodás játék, én percintek is egy tutizsus, srácok. A kikos tutizsus választom most, ne felejtjétek el, hogy az isteni cukormentes három gyümölcs íz plusz tutti frutti ízű üdítünk még kapható országszerte a boltokban annyi, amennyi van. Mivel, hogy már nem gyártjuk. Úgyhogy, ha szereted, irány lecsapni rá. Egy hosszú napos Slime Ranchering után Beatrix LeBlue. Oké. Okay. Nem nagyon érdekel, hogy mi van Beatrix LeBlue. Mert én rancherelni akarom a slime-okat. Oké, okay, igen. Kaptunk egy levelet, vagy mi az Isten? Új adventure. Hogy fontos lenne ezeket elolvasni, de sose szerettem. Én csak azt a sztorit szeretem, hogy after 5 years on East Coast, time to go home, mondta CJ. Talált egy ilyen elhagyatott laboratóriumszerűséget. Jézusom! Beatrix! Meghúzta bakancsát! Nem megy az egerem. Ja, jó, oké. Okay. Let's get moving! Ez még szerintem menni fog VHD használata. Köszönöm szépen. És ott van az első slime. Slime. Nyálka. Takony. Jump és sprint. Köszönjük szépen, ez menni fog. Ez mi? Ez egy madár. Hey, buff! Kilőttük a madárkát. Ezt szerette nagyon. Na most bevekelünk. Ó, ez de jó ez a hang. Itt egy slime. Gyere, tesám! És most lőjük ki! Ja, ez a madár volt. Ja, a kettesen már jó. Hát ott kell ez a tutorial. Kell nékem eme tutorial. Na most mi bajod van? Ja, be kell raknom. Á, értem. Be kell rakni ide. Nice! Teljesen olyan, mint a régi. Slime Rancher. Fruit, veggie és meat. Ez minden evő slime. Ez a legjobb slime, ami mindent teszik. És most, ja, szedjük össze, gondolom, az összes slime-et. Jó, van itt még valahol? No, no, no. Nagyon szép ez a terület. A régi Slime Rancherben egy ilyen sivatagos pusztán voltunk, ha jól emlékszem. Na gyere, tesám! Belövünk téged ide a haver srácaidhoz. Nice! És most? Vége lett a tutorialnek. Nincs wifi! Hogy lehet, hogy nincs wifi? Ez a futás energiám itt lent. Ő itt. Ja, ide tudom majd eladni a slime-ok, amiket csinálnak. Ilyen kis kavicskákat. Mondanom, gyűjtsek. Várjál, etetni kéne a slime-okat, nem? De ezzel még nem tanított meg minket a játék. Jaj, ezt nem eszitek meg? Ezeket tek ilyen csirkét meg ilyenek, nem? Nem? No? Nem vagy éhes? Megette? Nem. Nem eszi meg. Ó, itt hallok csirkéket. Szevasz! Ó, ez valami portal lesz. Júj. Oh boy. Dexter titkos elhagyatott laboratóriumába érkeztünk. Ugye annó én az előző Slime Ranchert azért hagytam abba, mert nagyon monoton lett. És nagyon jó, én nem megyünk kifele, ez valami elhagyatott laboratórium
itt készülnek a gyilkos fegyverek, meg minden, úgyhogy köszönöm szépen idején, nem? Ha jól emlékszem, meg kellett etetni a slime-okat, és akkor utána, hoppá, figyelj! Ezt nagyon kívánjátok? Aha, yes, tasty food! Egyél! És akkor kinyomott magából egy ilyet. Jó, és akkor ezt felszívjuk. Oké. Okay. Igen, és oda visszük. Jó van, azért, na, akkor csak kajázni kellett, de a kis csirkét még nem tudta meg, és akkor ide belőjük, és kapunk pénzt. Oké. Okay. Köszönjük szépen. Jó, ez a nagyon alapja a játéknak, hát ez tényleg. Oké, okay, bárhova is vezet az utunk, mindig legyünk kíváncsiak, és jószívűek. Oké. Okay. Ennyi volt a tutorial? Csirkéket is kéne tartanunk. Oké, okay, és ez csirkeház lesz. Bye. 200... Ez elég sokba kerül. Tessék. Most kilőttem a csirk? Nem, ott van benne. Szegény kicsi, de még él. Na, hozzunk csak innen kajákat. Arra emlékszem, hogy ugye be kellett gyűjteni. És akkor kell nekünk egy hen, meg egy rooster, mindenféleképpen. És most hogy? Oké. Okay. Ja jó, vissza tudok innen menni? Az, jó, oké. Okay. Oké, okay, ide kellett jönnem? A fabrikátor. Ezt fog nekünk engedni dolgokat csinálni. Upgrade. Igen, ezzel tudjuk a fabrikátorunkat upgrade-elni, de hát... Nincs elég resources. Egy pénzünk sincs rá, semmi másunk, úgyhogy... Give it a try, de hogyan adjak? Ja, és ide be kell raknunk, hogy fabrikáljunk cuccokat. És amiket beraktunk, azokat már ki nem tudjuk menni. Jó, de először ehhez gyűjtenünk kell cuccokat, szóval az még most mindegy. Még most a csirkéket. Várj, kéne nekünk egy rooster, meg egy hen. Mert abból nem lesz kis csibe, ha nem csinálunk roostert, meg hent. Mert még max azt az egyet. Figyelj már, hogy új, de éhesek! De éhesek a kicsi slime-áink! Nagyon falnának. Ezeket a kicsiket is begyűjtöm, ezek csak megnőnek, nem-e? Már nem-e emlékszem. De talán igen. És akkor mindig elindultunk, és akkor gyűjtöttünk különleges slime-okat. Ej, itt egy rózsaszín. Ú, nagyon jönnek, valaki kopog. Igen. Tartalmilag is frissíthetik, ha úgy gondolom. Jó. Na, én közben itt találtam répát. Bocsánat, csak tutti zsúzos dolgok, de ez most várhat. Mert slime rendszerezünk. Jó, na visszavisszük, mert a répa retek mogyorót is meg tudjuk etetni. A slime-jainkkal. Nem kell itt nekünk csak csikadúkat gyűjtenünk. Ugyanis hoztunk még 2 pink slime-ot, és hoztunk kaját is. Ezek vegetariánusok. If I remember. Is. Jaj, ezt deutáltam, hogy beszívjuk a slime-ot is. Miközben őt nem is akartuk. És hát van 4 ilyenünk. És most sőt, 5. Ne, a slime-ot ne szívd be. Az Isten áldjon meg! Van 5 ilyenünk, és ugye most először valószínűleg pénz kell a játékba. És ugye minél többet lövök be, annál jobban lemegy a piaci értéke a megadott köveknek. Úgyhogy jó, menjünk vissza. Ezeket a csíkadókat én begyűjtöm, de lehet, hogy teljesen felesleges. Nem baj, meg lesznek. El nem szöknek, hát ha megnőnek. Egyik reggel jövök és már meg lesznek nőve. Szóval menni kell felfedezni, ja, jó emlékeztem. Már azt hagyjam, hogy gyűjthetünk slime-okat, igaz már több rózsaszín slime szerintem nem szükséges nékünk. Viszont a kajcsik meg az érdekességek azok jók lehetnek számunkra. Na de jó lenne nem így elkalandozni, hanem mondjuk azt mondani, hogy most így megyünk egyenesen. És nézzünk érdekességeket, nem rózsaszín slime-okat, mert azzal szerintem majd Dunát lehet rekeszteni. Hanem ilyet, né? Ez granát alma, nem, ez pogo fruit. Ez a legcommonabb fruit. Oké, okay. Then the most delicious, azt mondják néhányan. Raperetek magyaró, amúgy ezeket a növényeket is lehetne termeszteni, úgyhogy lehet, hogy először nem csirke ólat kellett volna. Ó, oh, ezt begyűjt. Ezt így nem tudjuk begyűjteni. Vagy be tudjuk gyűjteni, csak nincs helyünk? Ne! Hát ezt benéztük. Jaj, közben ezek meg megeszik! Hey! Ne egyétek meg a répáinkat! A répáinkat ne egyétek meg. Szóval azt a slime-ot azt még nem tudtam beszíni. Sajnos. Ez itt mi? Oh boy. Itt már azért vannak érdekesebb slime-ok. És... Szevasz. Cotton slime. Nagyon jó. Akkor most... Júj. Ja, ugye megnőnek.
Hogy is nőnek meg már, nem is emlékszem. De, várj, ennyi slime-ot nem nagyon akarok. Ezek vegetáriánus slime-ok. Ó, viszont répát azt tudunk gyűjteni. Na jó, várj, mert nagyon gyorsan előre haladunk itt a játékban. Menjünk csak vissza először is. Etessük meg azokat a slime-okat. Meg nézzük meg, hogy mennyibe kerül egy új ketrec. Ugyanis nagyon jó lenne vagy répát, vagy valami ilyet ültetni. Mert egyszerűbb lesz, mint a csirke, ahogy nézem. Én meg buta fejjel rögtön csináltam egy csirkeólat. Holott ide csináltam a csirkeólat, pedig csináltam volna oda. Na, mindegy, most már. Most már mindegy, Gergő. Azt nem tudom, hogy csináljunk egy külön ólat a slime-oknak. Lehetett volna, ó, 250-be kerül. Mennyibe kell a garden? Az is 250-be. Hát akkor... Akkor még ti mentek egy helyre, jó? Mondom, egy helyre. De... Ezt hogy kilőtte? Nézd már. De be ne ess a csirke... Ja jó, mondjuk ez vegetáriánus. De azért akkor se. Ők meg majd... Nehogy megegyék egymás cuccát, mert akkor... Akkor jön a nagy nem ulas, nem? Na, és most kezdjünk el szívni. Értitek? Jó. Pink slime-okat visszakilőjük. Ne egyétek meg ezeket a kristályokat. Evett már mindenki? Nem, ő még nem evett. Kérjük a kis kristályodat, vagy mi az Isten annak a neve. Evett mindenki? Ott is? Nem, ő még nem evett, vagy de? Egyetek! Tessék enni! Jó, úgy látom mindenki evett, akkor visszaszívjuk a répáinkat, mert utána elkezdenek zabálni. Hogy nem fér be a répánk. De szóval hiszed. Jó. Na. És akkor ezeket most ide szépen eladogaljuk. Ez már 17-et ért. Meg ezeket is. Mennyi pénzünk? A 189. Hát mindjárt van pénzünk. És a következő, amit fogunk csinálni, az ahol a növényeket tudjuk termeszteni. És akkor most ide elmegyünk, mert jól tudom, lehet aludni. Reggelig aludjunk. Aludjunk reggelig. Nézzük, hogy... Felnőttek a csirkénk! Yes! Ajajaj. Ne! Oh boy, ilyet nem akartam csinálni. Mindegy, egyél. Ez jó sok... Ez kettő félét is ad nekünk, igaz? Oké, igen. Megnőtt a nagy slime, és már nem Jaj, tudtam, hogy ez lesz itt a probléma. Ne, a másik is felnőtt! Ej! Erről... Erről nem volt szó, hogy megeszitek a izéket, egymás plortjait, vagy mi az Isten az, amiket adnak. Jó, erre van valami jó trükk, hogy csak ezeket a kis plortokat szedjem fel? Nedd meg. Nedd meg. Ó, már most... És az is átváltozott. És Miki. Ó, srácok, probléma van. Jó, probléma van, probléma van, probléma van, probléma van. Már nem tudom kordában tartani slime-jaim. Ha ezek beugranak a izéhez, gyere ide. Mondom, gyere ide, ha ezek beugranak a csirkékhez. És megeszik a csirkéimet. Jó, visszaugráltak? Fel kéne emelni a falát. 260! Menj már! Az nagyon sok. Pedig muszáj vagyok megetetni őket, csak ne egyétek meg a plortokat. Hol van? Ne! Csak a plortot kérem! Csak plortot kérek! Ki nem evett még? Te? Te? Jó, és plortot! Jó. Mindig egyet tartani kéne, és akkor csak azokat tudnánk beszívni. Ezek ki fognak ugrálni. Szerte szét. Jó, biztos mindenki evett? Nagyon ide bejöttek az oldalára, de óriási nagyokat ugranak. Na várjál, nézzük meg, hogy van-e pénzünk kajacsinálóra már. Így lesz. Nem kajacsináló, hanem... Nem is tudom ezeket a pink slime-okat. Jó, visszateszem. De lehet, hogy falat kéne emelni. Kiugranak, megeszik a csirkéimet, én nagyon mérges leszek. Ezeket van a csirkéket nem oda tenni, hanem mondjuk... Legyen ide. Legyen itt a garden. Jó. Na, és akkor hogy kell ide ültetni? Be kell lőni ide. Ja, jó, oké. Okay. Csak elméletileg most itt megnőtt a fa. Nice! És már nő... Jaj, hogy megizélt a keze. És most akkor már nő is ki belőle a cucc. Na, srácok. Viszont szerintem lassan befejezem itt az első részt, mert már elindítottuk a játékot, és akkor kíváncsi vagyok, hogy szeretnétek-e ebből a folytatást. Ha igen, akkor semmi más dolgotok nincs, mint egy öröse lájkot veretni, nem,
Nyugodtan egy diszlájkot elzérezvén. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velem az új Slime Rancher részben. Ti vagytok a legeslegjobbak, és nem fedjétek el, az Isten eredeti, tuti zsúz legyen veletek. Sziasztok!